minden másban meg szerintem így a nagy átlagnak megfelel, sőt mondom, egy csomó mindenben szerintem még a jobbak közül való. Én ennél nagyobb SUV-t egyébként nem vennék, amúgy is az SUV kategória a kedvencem, de az ennél nagyobbaknak már nem fog értelmet látni. Az az egyetlen, ami szerintem ellene fog szólni, főleg a mai világban, hogy ennek is a rendszer teljesítménye, az összteljesítménye, mint a benzinmotor, meg az elektromotorok így össze tudnak rakni a legideálisabb pillanatban 184 lóerő. Ez azért nem egy nagyon jó adat. Tehát ugye 9 másodperces 100 gyorsulás, és most már arra inkább fintorodnak a vevők, mint hogy hú de jó. Amikor egy C60-nak a plug-in ugye már több mint 300 lovas, és nagyjából kilő minket az űrbe, akkor nem feltétlenül ezek a legkeresettebbek. Pedig ez a 2 literes elpintolt ciklusú motor amúgy egész jó, meg mondom szépen kulturáltan dolgozik, de valahogy az összteljesítményben egy kicsivel többet is lerakhattak volna az asztalra, akkor szerintem még inkább meggyőzőek lennének az adatok, hiszen valaki kipróbál, szerintem nem fog ezt panaszkodni, de még nem csalogatja be őket manapság a szalonokban a számok, addig szerintem ez egy nagyon nagy kapufa, amit lőttek, hiszen legalább egy ilyen 20-30, akár 50 lóerővel is lehetne ez az egész erősebb, már akkor mindjárt jobban néznek ki az egész. Nem megy rosszul, de ahhoz, hogy mondjuk jókat lehessen vele előzgetni, meg ilyet, ahhoz eléggé szép kell tipolni. Olyankor így imitálja egyébként azt is lehet, hogy mintha látogatna végig pedig ugye ez is egy becsapás, meg ugye azt még elfelejtettem mondani, a hajtás rendszerében van egy ilyen nagy plusz, hogy ugye van egy 2 fokozatú váltó, igazából 2 áttételt tud választani az autó, attól függően, hogy hogyan használja az elektromotoroknak a benzinmotort, ugye ez inkább autópályán, ott ugye egy másik áttétel van, meg például ha vontatni kell, akkor azt vissza tud venni, tehát hogy ez egy elég bonyolult hajtás van benne, a lényeg az, hogy 2 fokozat is választható, ugye túlnyomó részt autópályán benzinmotorral megy, ugye városban meg arra törekszik, hogy a lehető legtöbbet elektromosan menjen. Mind a kettőhöz ugye más áttétel az ideális, most ezzel megoldották, hogy mindig a megfelelő hajtást a megfelelő ideális tartományban használhassák. Ez is szerintem alapvetően előrelépés, meg igazából észrevéhetetlenül teszi a dolgát, tehát hogy az ember ebből semmit nem lát, hiszen itt max azt tudjuk benyomni, hogy az előremetes jön, a D-mód legyen, vagy B-mód legyen, ugye amikor több a motorfék. Egyébként a motorfék hatás is olyan, hogy hát van, de tudom áringatni itt ezen a külön fülekkel, de igazából sosem olyan, mint egy pedálos üzemúr lenne, de ez nem is elektromos autót, ezt is várjuk el tőle. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy ez a hajtásrendszer kifinomult, csak lehetne erősebb, fogyaszthatna kevesebbet, és nagyjából ez szerintem az összegzés, hogy az autó nagyon sokat fejlődött előre, szerintem kívülről is mutatósabb, méreteiben nem nagyon lehet belekötni, nagyon jól működik, nagyon kifinomultan megy, csak szerintem fogyaszthatna kevesebbet, hogy mehetne jobban a kettőből egyik teljesítmény, akkor már sokkal jobban nézve ki az ár, és akkor térjünk a lényegre, hiszen a legnagyobb negatívum szerintem az autó mellett most jelenleg az ára, mert ez a 21 millió valamennyi az